Ebben a videóban a gabonakörök egy részének jelentéstartalmára szeretnék mutatni egy olyan értelmezést, amely semmiképpen sem nevezhető szokványosnak. Ennek ellenére megpróbálom úgy bemutatni mindezt, hogy követhető és érthető legyen mindenki számára. Emellett szeretnék valamilyen vizuális eredményt is mutatni, hogy ne csupán szöveges elmélkedésről legyen szó. Szóval vágjunk bele! Azt már az elején szeretném kijelenteni, hogy nagyon erős meggyőződésem, hogy ezeknek az ábráknak a döntő többségét valójában nálunk sokkal fejlettebb technológiával rendelkező lények készítik. Olyan módszerekkel, amelyeknek mi jelenleg még a közelében se járunk. Abban is erősen hiszek, hogy ezek az ábrák valamilyen nagyon fontos és jelentős információt, illetve tudásanyagot hordoznak. Olyan tudásra épülnek, amelyet mi emberek a hétköznapi ismereteik szintjén még nem birtoklunk. Ennek nagyon sok összetett oka lehet, de ez kifejezetten most nem része ennek az anyagnak. Abban az esetben, ha ezekre az információhordozó gabonakör ábrákra egy jó példát kellene mondanom, akkor talán a következő hasonlatot tudnám elképzelni. Mintha a középkorban élő embereknek rajzolnánk a homokba egy elektronikai áramkört, például egy egyszerű jelerősítő kapcsolási rajzot. Hát igen, el kell ismernem, elég trükkös lények ezek az idegenek. Valójában akár egyszerűen le is írhatnák, amit közölni szeretnének, még akár az adott ország nyelvén is, de valamiért mégsem ezt az utat választják. Amikor korábban ezeket az ábrákat néztem, sokáig számomra is csak érdekes mintázatoknak tűntek. Aztán úgy hozta az élet, hogy megismerkedtem egy elméleti fizikai tanítással, amelyet időfizikának és teremtéstannak neveznek, és amely a Magyarországon élő Kisfaludy György nevéhez fűződik. Amikor érdekességképpen végigmentem ennek a térgeometriai és hullámterjedési elméletnek a levezetésén, majd megértettem a fő logikai összefüggéseit, rögtön éreztem, hogy ez sokkal több egy egyszerű gondolati kísérletnél. Azt is megértettem, hogy ebben a megközelítésben az időt és a teret hogyan kell értelmezni, és miért alkotnak közös egységet. Számomra ez nem csupán egy elméletnek tűnt, hanem a létezés működésének rendkívül részletes fizikai leírásának is egyben. Ez az elmélet nem az anyagközpontú szemléletből indul ki, hanem a forráspontokból és azok információs kiáradásaiból. Ha tömören kellene leírnom ezen elméleti tudásanyag lényegét, akkor úgy fogalmaznék, hogy mintha a pozitív értelembe vett vallási tudásanyagot, valamint a mai fizikai ismereteinket is egy magasabb szintre emelnénk, majd a kettőt közös rendszerbe rendeznénk. A magasabb szintre emelés alatt itt azt értem, hogy mindkét oldalból kivesszük a másik gondolatvilágának a tagadását, így a két rendszer nem egymással szemben áll, hanem közös eredőre hozható. Ennek a videónak a szempontjából azonban most az a legfontosabb, hogy az időfizikában megjelenő hullámterek mintázatai nagyon sok gabonakörben visszaköszönnek. Van, ahol csak részleteiben, máshol viszont szinte teljes egészében felismerhetőek. Ezt eddig is tudtam, viszont az az eszköz, jelen esetemben a programom, amivel térben és animálva is tudnám ezt szimulálni, megjeleníteni, az elmúlt napokig még nem volt képes ezen elrendezések olyan szintű modellezésére és megjelenítésére, ami ehhez szükséges lett volna. Mostanra viszont már elértem egy olyan fejlesztési szintet benne, amivel már egyszerűbb elrendezéseket és szimulációs folyamatokat megfelelő ábrákkal és videókkal is tudom szemléltetni a következőkben. Első lépésként talán érdemes tisztázni, hogy ezek ugyan 2D-ben megjelenő ábrák, de a jelentésükben térbeli, kiterjedéssel rendelkező objektumokat, illetve azok mozgásait jelképezik. Még az is erős meggyőződésem, hogy a gabonaköröket nem egyetlen idegen civilizáció egyedei készítik, hanem több forrásból származhatnak, mert észrevehető, hogy ugyanazt a jelenséget más-más motívumkészlettel jelenítik meg. Ezek közt vannak olyanok, amik csak valamit jelképesen akarnak ábrázolni, vannak olyanok, amik konkrét elrendezéseket és kiinduló pontokat közölnek,
Vannak olyanok, amik egy éppen működő fizikai folyamatot mutatnak be, és vannak olyanok is, amik főleg a hullámtér mintázatára fektetik a főhangsúlyt. Tehát véleményem szerint több idegen faj is veszi a fáradtságot, hogy részt vegyen ebben a rajzolgatós rejtvényjátékban. A napokban aztán megláttam ezt a gabonakört, és valamiért nagyon megragadott. Talán éppen azért, mert ez az az ábra, ami szerintem pont abba a csoportba tartozik, ami egy konkrét elrendezés kiinduló felépítését próbálja szemléltetni. Emellett abban is bíztam, hogy a programomon tudok annyit javítani, hogy ennyi forrással már képes legyen lefuttatni egy ilyen szimulációt. Nekifogtam, és végül sikerült is kiviteleznem. A következőkben ezt fogom bemutatni lépésről lépésre. Úgy szeretném szemléltetni a folyamatot, hogy azok számára is érthető legyen, akik nem ismerik ennek az elméletnek a részleteit. Ezért minden olyan elemet, amelyet használni vagy megjeleníteni fogok, külön-külön is elmagyarázok. Nézzük először azokat az elemeket, amelyek ezen a képen mindenki számára egyértelműek. Amit látunk, körök, körívek, vonalak, valamint ezek szimmetrikus elrendezése. De mit jelentenek ezek a körök időfizikai értelmezésben? Elsősorban egy forráspontot, illetve annak egy vagy több információs kiterjedését. Hogyan kell ezt elképzelni? Leegyszerűsítve valahogy így lehetne megjeleníteni. Mint látható, az origóban elhelyezkedő ponttól folyamatosan egyenlő időközönként információs rétegek távoznak. A középpontba a jobb láthatóság, valamint a későbbi mozgások könnyebb megjelenítése érdekében egy kis gömböt helyeztem el. Ezt azonban a valóságban egy nagyon kis pontként kell elképzelni vagy értelmezni. Ha bekapcsolom a metszetnézetet, akkor sokkal jobban érzékelhetővé válik ezeknek a rétegeknek a szerkezete és folyamatos tágulása, kiáradása. Ezeknek a táguló információs rétegeknek fontos tulajdonsága, hogy a tágulási sebességük állandó és megváltoztathatatlan. Ugyanígy a gömbszerű formájukra sem lehet olyan hatást gyakorolni, amely torzítaná őket, vagy más alak felvételére kényszeríteni ezeket a rétegeket. A tágulási sebességük meghatározott, de most ezt vegyük egy egységnek. Ebben a szimulációban is általában az ilyen szintű modellezéseknél ezt az értéket szoktuk alapnak venni, és ehhez viszonyítjuk az elmozdulásokat és a többi sebességet is. Azt még fontos megjegyezni, hogy a most szemléltetett animációs megjelenítések egy nagyon lassított működési folyamatot mutatnak, mert ezeknek az információs rétegeknek a kibocsátási gyakorisága a valóságban valójában felfoghatatlanul gyors, és a legmagasabb frekvenciával rendelkezik a létezésben. Tehát van egy forráspontunk, valamint az abból kiáradó hullámterek. Ha ez a forráspont egy helyben áll, vagy a sebessége nem haladja meg az egy egységet, vagyis nem hagyja le a saját kibocsájtott hullámterét, akkor ezt az időfizikai értelmezésben vízelemnek nevezzük. Nézzünk erre egy példát a gabonakörök mintázataiból. Egy forrás önmagában az időfizika definíciója szerint egydimenziós rendszer. Igen, tudom, a dimenzió szó alatt a hétköznapi gondolkodásban általában mást értünk. Az időfizika azonban azért használja ezt a kifejezést, mert a magyar nyelv értelmezésében a dimenzió szó kiterjedést jelent. Tehát teljesen magyarul fogalmazva, ez egy kiterjedéses rendszer. Az időfizika a dimenziórendszereket ebből a logikából építi fel. Ha veszünk két ilyen forrást a kiáradásaikkal együtt, akkor az már egy két kiterjedéses, vagyis kétdimenziós rendszer. A források számának növelésével értelmezhető a dimenziószámok növekedése is ebben a rendszerben. Miért fontos ez? Azért, mert modell szerint a létezésben minden
ilyen egydimenziós rendszerből épül fel. A téridő, benne a fény, és maga az anyag is. Ez azonban már túlmutat ennek a videónak a tartalmán, úgyhogy lépjünk is tovább. Mivel a képen több kör is szerepel, nézzük meg, hogyan viselkedik a rendszer akkor, ha például két ilyen forráselemet helyezünk el egymás mellett. Most megállítom a szimulációt, és nézzük meg, mit látunk. A két hullámtér mindenféle közvetlen kölcsönhatás nélkül áthatol egymáson. Nem erősítik, és nem is gyengítik egymást. Amit létrehoznak, az csupán egy érdekes, belsőleg felosztott mintázat. Ahogy az előbb is említettem, ezek a táguló gömbfelületek nem deformálhatók, és nem is törölhetők. Ami a formájukkal történik, az kizárólag a folyamatos tágulás következménye. Folytassuk a szimulációt. Most ismét megállítom, és látható, hogy a kezdeti kiáradások elérték az ellentétes forráspontokat. Itt már történik egyfajta interakció. Ez az interakció nem azt jelenti, hogy a hullámterek egymásra hatnak. Arról van szó, hogy a hullámtér hatást gyakorol a forráspontokra. Ezt úgy kell értelmezni, hogy ebben a környezetben még nincs gravitációs hatás. Azt majd később éppen ezek az események fogják kialakítani. Emellett a forráspontoknak sincs tömege. Amikor tehát egy forráspontot elér egy ilyen hullámtér, akkor annak a felülete azonnal átadja neki a sugárirányú sebességét. Jelen esetben ez az érték 1. Így a forráspont teljesen azonos sebességgel fog haladni a külső felülettel. Nézzünk erre egy példát a gabonakörök mintázataiból. Ha egy ilyen forráspont mozgásba lendül, akkor annak többféle megnyilvánulása lehet. Az első eset az, amikor a forráspont sebessége kisebb, vagy legfeljebb akkora, mint a saját kiáradásainak a tágulási sebessége. Ilyenkor még mindig vízelemnek tekinthető, de a hullám terének mintázata már jól láthatóan megváltozik. Ebben az állapotban az egyes rétegek közötti távolságok megváltoznak. A Doppler effektushoz hasonlóan az információs rétegek sűrűsödései és ritkulásai jönnek létre. Ennek a mozgásban lévő vízelemnek az egyik leggyakoribb mintázata az, amikor a forráselem pontosan akkora sebességgel halad, mint a kiáradásainak tágulási sebessége. Ilyenkor a haladási irányban az információs rétegek egymásra rakódnak, és nincs közöttük térköz, az ellentétes irányba viszont ez a térköz megkétszereződik. Az álló, valamint a még vízelemként mozgó forráspontok hullámtereinek megjelenítése nagyon sok gabonakör mintázatnál is feltűnik. Ezeken a képeken látható a sima kiáradásra és a már mozgó, de még mindig a saját hullámterének terjedési sebességén belüli mozgással rendelkező forrásokra is ábra, amik mutatják a térközök tágulását és szűkülését a forráspont elmozdulásai által. Ezen az ábrán pedig a középső hullámtér pontosan az egy egységgel haladó forráspont hullámtere látható. A mozgó forráspont következő megnyilvánulása az az állapot, amikor a sebessége átlépi a saját kiáradásainak tágulási sebességét, vagyis a sebessége nagyobb lesz egy egységnél. Ilyen esetben a videón látható hullámtereket hagyja maga után a forrás. A sebességétől függően ezek a hullámterek más-más mintázatot mutatnak. Az időfizikai modellezésben ezeknek a sebességeknek, valamint az egymással metszetet alkotó hullámtereknek is kiemelt jelentőségük van. Azokat a forráspontokat,
amik a saját kiáradásainak a terjedési sebességét meghaladó sebességgel haladnak, az időfizika már tűzelemeknek, illetve tahionoknak nevezi. A tahion kifejezést a fizikusok általában fénysebességnél gyorsabban haladó részecskékre használják, miközben azt is kijelentik, hogy ilyen mozgás nem lehetséges, mert az anyag nem lépheti túl a fény terjedési sebességét. Ebben a formában, ahogy ők gondolják, igazuk is van. Jelen esetben viszont nem, vagy legalábbis még nem anyagi megnyilvánulásról beszélünk. A fénysebességgel való kapcsolat abban áll, hogy ennek az információs kiáradásnak a tágulási sebessége, amelyet mi most itt egy egységnek neveztünk el, valójában megegyezik a fény vákuumban mért terjedési sebességével. Az időfizikai értelmezés szerint azonban ez az információs tágulási sebesség az elsődleges sebesség, és a fény terjedési sebességnek a maximuma, és ennek a következményeként, vagy ennek az információs közegnek a forráspontokra gyakorolt hatásaira vezethető vissza. Most mutatok néhány példát a tűzelem mozgása során keletkező hullámterekre, valamint az ezekhez hasonlóságot mutató motívumokra a gabonakörökbe. Ez például egy azonos sebességgel és egyenletes irányba haladó forráspont hullámterét szemlélteti. Ez egy azonos sebességgel, de körében mozgó tűzelem 2D-s hullámtérmetszete. Ez egy olyan körében mozgó tűzelem, amelynek a sebessége minden egyes kiáradásakor folyamatosan és egyenletesen csökken, vagyis a forrás folyamatosan lassul. Ahhoz, hogy egy forráspont mozgásba tudjon lendülni, más kiáradásoknak kell mozgásra kényszeríteniük. Erre is mutatok egy példát. Ez egy 3 kiterjedéses, vagyis 3-dimenziós rendszer, ahogy a 3 forrás egy síkban, 3-szög alakban helyezkedik el. Amint látható, itt is létrejönnek a taszító hatások. Annál a forráspontnál azonban, amelyet a másik két forráspont táguló hullámtere egyszerre ér el, a hatás már összetettebb. Ilyenkor a két hullámtér sebessége az érintkezési pontoknál mért vektorirányok eredőjeként adódik át a forráspontnak. Jelen esetben ez az eredő sebesség nagyobb, mint egy egység. Nézzünk erre egy példát a gabonakörök mintázataiból. A tűzelem sebességgel haladó forrás már képes áthatolni a vele szemben haladó kiáradáson is. Ilyenkor azonban a sebességéből veszít egy egységet. Ebből is látható, hogy a gabonaköröknél megjelenő szimmetrikus elrendezéseknek és mozgásoknak nagyon jelentős szerepük lehet bizonyos feltételű további mozgások és hatások kialakításában. Most térjünk vissza a saját gabonakör ábránkhoz. Amit első ránézésre meg tudok állapítani, az az, hogy bár ez az ábra 2D-s megjelenítésnek tűnik, valójában térbeli elhelyezkedése vonatkozó információkat is közöl. Mivel a forráspontok mérete alapvetően azonos és pontszerű, ezért véleményem szerint a méretbeli ábrázolásokkal azt kívánja érzékeltetni az ábra, hogy a kisebb körök síkbeli elhelyezkedése lejjebb van, mint az 5 nagyobb köré. Ráadásul az is elég jól megállapítható, hogy a kisebb körök átmérője nagyjából a fele a nagyobb körökének, vagy nagyon közelít hozzá. Már ez is valamilyen arányt mutathat a mélység meghatározásának irányába. Illetve van még 4 darab azonos szakaszhoz, amit nemigen tudtam másképp értelmezni az ábrán, mint valami egységes arányt jelölő állandót az egész ábrára vonatkozóan. Szerencsére ez a fotó viszonylag jól mutatja a felülnézetet. Torzítások természetesen így is vannak benne, de úgy gondoltam, hogy ezek az értékek elég jó közelítéssel meghatározhatók, amennyiben van értelme az elképzelésemnek. Vegyük először az első réteget. Mivel itt minden forráspont mérete azonos, ezt értelmezhetjük úgy, hogy ezek azonos síkban helyezkednek el. Ezt még kiegészíteném azzal, hogy azok a körívek, amelyek ezek köré a körök köré vannak rajzolva, tőlük kissé távolabb, de egyenlő térközökkel jelennek meg.
Véleményem szerint ezek a körívek a forrásoknak az első ütemű kiáradásainak a végén helyezkednek el. Vagyis az első síkon lévő nagy köröknek a középpontjai a síkban egymástól 2 kiáradásnyi távolságra vannak. Ez a megállapítás viszont már lehetőséget ad arra, hogy ezt az egész ábrát hozzá tudjam hangolni a programom megjelenítési felosztásához. Az első szintet le is képeztem, és így néz ki ennek a síknak a szimulációja. Látható, hogy ez most egy 5 kiterjedéses rendszert képez, vagyis nevezhetjük az időfizika alapján 5-dimenziós rendszernek is. Látható az is, hogy mindegyik táguló hullámtér pontosan abban a pillanatban éri el a másiknak a hullámterét, amikor véget ér az első kiterjedési ciklusuk, és a következő kiaradás éppen elindul. Ez egyfajta ütemezési beállításként is értelmezhető magában ebben az elrendezésben. A szimulációból az is jól látható, hogy a középső forrás egy helyben marad. Ennek az az oka, hogy a ráható eredő-taszító hatások kioltják egymást, és a kezdő pozícióba tartják ezt a forráspontot. Egyébként az atomi felépítéseknél is kialakulnak hasonló kiegyenlített hullámterek. Ott az anyagok hullámterén már felfoghatatlanul összetett és bonyolult mintázatokat hoznak létre, de ezek a mintázatok jelentősen meghatározzák az anyagok rácszerkezetét. Bolygók szintjén pedig az ezekhez hasonló hatások olyan jelenségekkel hozhatók összefüggésbe, mint például a Lagrange pontok. Ez persze már csak egy nagyon elnagyolt felvázolása további hatásoknak, ezért most nem megyek bele ebbe mélyebben. Térjünk vissza a saját ábránkhoz, és képezzük le az alsó sík forráspontjainak elrendezését. A további koordinátáknak a meghatározásához méretarányosan elkészített geometriai szerkesztéssel jutottam, figyelembe véve a kisebb körök felülnézeti pozícióit és hogy milyen metszéspontokban helyezkednek el. Itt pontos értéket, ami biztosra tudok venni helyszíni mérések hiányában, azaz együtemű kiáradások által meghatározott körök középpontjai. A többi értéket, például az arányszakasz hosszát, illetve a kis és nagy körök sugarát a felülnézeti kép ezen méretarányainak alapján próbáltam meghatározni a szerkesztett ábrán. Az elkészült alsó szint szimuláció futtatása közben láthatóvá válik a forráspontok egymásra gyakorolt hatásainak eredménye. Itt bekapcsolom az időszál funkciót is, amellyel a forráspontok mozgásának útvonalát tudjuk követni. A következő lépcső az, hogy megpróbáljuk meghatározni az alsó réteg Z tengely menti távolságát. Úgy vélem, hogy maga a geometria tartalmazza az alsó réteg eltolási távolságát is valamilyen módon, arányban, a képen látható elrendezések méreteit felhasználva. Legelsőnek azt a logikai arányt próbáltam ki, amelyben azt feltételeztem, hogy a fősíkon jelzett egyenes vonal hosszának a kétszeresét kell venni, mivel az megegyezik az általán felvett nagy kör sugarával, és az kb. Kétszerese a kis kör sugarának. Ez egy Z egyenlő 2,5 értéket jelent a függőleges tengelyen. Ezt az eredményt kaptam a szimuláció során. Mint látható, a szimuláción a központi forráspont igen nagy sebességről gyorsul fel az elrendezésben. A program mindegyik forráspont aktuális sebességét is kijelzi, és látható, hogy a központi forrás 3,5 egységsebességre gyorsult. Ez az érték az időfizikában nagyon jelentős sebesség, az úgynevezett teremtési sebesség közelében van, ami 3,16-ot jelent pontosan. Ez a sebesség szükséges magának a téridő hullámterének a létrejöttéhez bizonyos körülmények között. Ezek után már határozottabban gondolom, hogy nem véletlen ez az elrendezés, és ha van valami funkciója, akkor igazából a forráspontnak erre a 3,16-os értékre való gyorsításával van számomra igazán értelmezhető és gyakorlati értéke is. Ezért elkezdtem manuálisan a Z értékét állítgatni, amivel a Z egyenlő 2,15-ös értéknél jött ki pontosan ez a sebesség.
Visszamentem a szerkesztett ábrámhoz, és meghatároztam az ábrán jó pár szakaszt, és ezekkel megpróbáltam találni olyan aránypárt, ami kiadja a manuálisan beállított Z-értéket erre a 3,16-os gyorsításra. És végül ez az érték is meglett. Ezt az arányt az alábbi képen látott szakaszok aránypárai adják ki. Ennek azért van jelentősége, mert az időfizikai számítások szerint egy téridő hullámtér, vagy más néven térszerán hullámtér létrejöttéhez két ilyen sebességű tüzelem szükséges. Ezek egymással szemben haladnak, de nem teljesen pontosan egymásnak ütközve, hanem egy nagyon kicsit eltolva. Behatoláskor a folyamat a harmadik, negyedik és ötödik kiáradások környezetében válik különösen pontossá, és ezt nevezzük a hullámtér teremtési zónájának. A megfelelő sebesség, behatolási pont és a szög megléte esetén tud a behatoló forráspont egy olyan pályaívet megtenni a belső erőhatások és hullámterek eredőjeként, hogy fokozatosan körívszerű pályára kényszerül és beleszalad a saját régebbi kijáradásának a hullámterébe, vagyis a saját múltjába. Ezáltal létrejön egy rendkívül érdekes hatás, egy önfenntartó, spirálisan ismétlődő folyamat, amely egy hatos szimmetriájú hullámteret az időfizikai értelmezés szerint valójában a téridő speciális csavarodású hullámterét hozza létre. Ennek pedig az a létezés, amit most tapasztalunk, az egyik alapja. Ezt itt most nem részletezem tovább, akit érdekel, az az időutazás és az idő valódi természete és eredete című videómban találhat róla további információt, illetve a videó alatti leírásokban feltüntettem linkeket, ahol további információk és videóanyagok találhatóak a témában. Érdekes módon ez a kettős, 3,16-os sebességű teremtő tüzelem, mint jelkép, más motívumként is megjelenik a környezetünkben, például a keresztény vallások teremtést szimbolizáló templom tornyain, mégpedig a teremtés kezdetének szimbólumaként. Ezeknek különösen kiemelkedő példái a kettős tornyú templomok. A jelenlegi ismeretanyagom alapján még nem tudom pontosan meghatározni, hogy ez a geometriai elrendezésű kiáradásrendszer, amit most ezen a szimuláció során sikerült szerkeszteni, mire használható, vagy milyen célt szolgálhat. Azonban meggyőződésem, hogy valamilyen fontosabb teremtésbeli hullámtér alakzat kialakításának egyik jelentős eleme lehet. Egyébként, ha már a templomtornyok alakzatát szóba hoztam, erre az elrendezésre is találni érdekes egybeesést mutató mintázatot. Jelenleg a programom a téridő keletkezési folyamatát még nem képes szimulálni, mert ahhoz még jó pár egyéb kiegészítő függvényt és logikát bele kellene tudnom építeni, de ez is terve van véve a további fejlesztések folyamán. Tudom, hogy ezek a gondolatmenetek kívülállók számára elég vadul hangozhattak. De amint eljutunk oda, hogy már nem lehet tovább tagadni az idegen civilizációkhoz tartozó lények létezését, a következő kérdés az lesz, valójában milyen fizikai működési modelleket használnak ezek a lények, hogyan képesek dacolni a gravitációs hatásokkal, és hogyan lehetnek képesek akár térugrásokkal is közlekedni. Vagy a közlekedő járműveik köré saját téridő burkot létrehozni.